Sziasztok! Ez itt az Érdekességek a nagyvilágból első része. A zombi szó hallatán sokan csak arra asszociálnak, hogy egy halálból feltámadó csosszogó rothadt bőrű emberhúsra szomjazó harapással fertőző lény. A valóság az, hogy eredetileg a szó teljesen eltér ettől, amelynek jellemzése az évszázadok során, főleg Hollywood hatására teljesen átalakult. Well fucking done, dog. All that dork nonsense might save a life. Who's to say it already hasn't? That got a few of them to take notice. But not enough. Mély kutatást végeztünk, hogy megmutassuk, milyen utat járt be a zombi szó jelentése a kezdetektől napjainkig. Akkor vágjunk is bele! Azzal mindannyian egyetértünk, hogy a zombi jelentése igazából nem más, mint valaki, vagy valami befolyása alatt álló, önakaratától függetlenül irányított lény, hogy felhasználhatóvá váljon cél elérésének érdekében. Maga a szó az afrikai hagyományokon alapszik, amikor rabszolgákat szállítottak át az amerikai kontinensre. Haitin, ahol kegyetlen bánásmódban volt részük, néhányan inkább az öngyilkosságot választották megváltásként, akik úgy érezték, hogy holtan felszabadulhatnak a robotmunka alól, mert féltek a zombivá válástól, vagyis attól, hogy folyton gazdájuk parancsait kell teljesíteniük. Az angol lexikonban a zombi szó első írásos feljegyzése 1819-ben történt meg Robert Southey költő által, a Brazil történetek című könyvében, ami a Nzambi isten nevéből alakult ki. A köztudatba csak 1929-ben került be William Seabrook amerikai újságíró és felfedező a Bűvös-sziget című könyve hatására, ahol a zombikat a halálból feltámadt lélektelen emberi holttesteknek jellemezte, akiket varázslójuk kénye szerint irányított. A mű alapjául szolgált Haitin tett látogatása, ahol ihletet kapott a voodoo varázslásról, illetve belecsempésztem még a kannibalizmus egyéb jellegzetességeit, melyeket utazásai során egyes országokban ismerhetett meg.
Ha már előző pontunkban megemlítettük, így kezdjük a voodoo hitvilággal. Itt egy nyugat-afrikai vallásról van szó, ahol a rituálét végző papot bokornak nevezik. A fő cél az volt, hogy a sírból feltámasztott lelkek halálok után is dolgozzanak. Nagyon elterjedt a karibi térségben. A mezopotámiai kultúrában szerepel Istár istennő, aki azzal fenyegetőzött, hogy a halottakat rászabadítja az élők világára, mert halála után képes volt visszatérni az alvilágból. Az ókori görögök féltek attól, hogy bizonyos holttestek újra élethetnek, és elkezdik kísérteni az élőket, ezért ennek megakadályozására a sírjukba helyeztek amforadarabokat, vagy nagy köveket. Itt alakult ki a nekrofóbia kifejezés, miszerint az élők rettegtek az élő halottaktól, hogy valami kárt fognak okozni bennük. Az ókori rómaiak is féltek a halottak feltámadásától, főleg azokétól, akikről azt gondolták, hogy betegségeket fognak elterjeszteni az élők körében. Ezért köveket helyeztek el az elhunytak szájába, mert ők abban a hiedelemben éltek, hogy az emberi lélek a szájon át távozik. A skandináv mitológiákban megemlítik a draugrokat, akik olyan erőszakos és gonosz lények, hogy jelenlétükkel képesek embereket és szarvasmarhákat ölni puszta kezükkel. Mellettük még meg van említve más élő halott is a viking zombik világában, ha valaki mélyen szeretné beleásni magát ezen a területen. A középkori Angliában is rettegtek attól, hogy élő halott zombik támadhatnak fel, akik pusztítást okozhatnak az élők között, illetve betegségeket terjeszthetnek szét. Ennek megakadályozása érdekében feldarabolták, megcsonkították, elégették azoknak a holttesteknek a maradványait, akik úgynevezett gonosz életet éltek. Napjainkra Hollywood hatására teljesen átformálódtak a zombik. Amíg az volt rájuk a jellemző, hogy egy varázsló, boszorkány, vámpír, valami istenség irányította őket, azóta az évtizedek alatt egyre népszerűbb lett, hogy a zombik fertőzés által emberhúsra szomjazó fenevadakká váltak. Mostanra rengeteg válfaja alakult ki, amit a Zombi filmek evolúciója című videónkban fogjuk részletezni. Az állatvilágban nagyon is valóságos az a jelenség, hogy egy parazita, vagy egy féreg gazdatestet keresve befészkeli magát, átveszi az irányítást és ráveszi, hogy annak a ragadozója elragadja, melynek ürülékén távozva a parazita újra kezdi ezt az egész folyamatot. Ami számunkra elég horrorisztikus, főleg, hogy vannak olyan férgek, amelyek közben el is fogyasztják áldozatukat, illetve amelyek kimásznak a halott testéből. A legtöbb esetben a rovarok esnek ezeknek áldozatául. Egyes gombafajták gazdatestük elpusztításával az a céljuk, hogy utána szétszórhassák spóráikat a többi állat megfertőzéséhez. Vannak olyan darazsak, illetve legyek, amik lárváikat ültetik be áldozatuk testébe, hogy azok később táplálkozzanak, majd kikeljenek belőlük. Az emberek világában pszichikus szerek, állatokból és növényekből kivont mérgek hatására alakulhatnak ki olyan tünetek, amiktől azt hihetnénk, hogy igazi zombikkal van dolgunk. Például a voodoo rituáléknál találkozhatunk egy olyan esettel, ha valaki iszik a bájitalból, ami tetrodoxin tartalmaz, vagyis a gömbhalból kivont
feléledés után az áldozat kap egy dózist a maszlag nevezetű növényből, amely pedig erős hallucinációkat okoz. Divatossá vált még, hogy a sokat dolgozó emberekre is rácímkézik a zombi szót. A híres amerikai író H.P. Lovecraft horror novellája Herbert West Reanimator 1922-ben jelent meg, amiből később különböző filmadaptációk is születtek. Röviden arról szól, hogy az egyik orvostan hallgató részt vesz Wes kutatásaiban, és holttesteket próbálnak feléleszteni kísérletezés céljából különféle szérumokkal. Korábban tettünk megemlítést a Bűvös sziget című könyvről, mely William C. Brooks szerzeménye 1929-es megjelenéssel. Itt megemlítést tesz az író a voodoo vallásról, a kannibalizmusról, különféle rituálékról és a zombivá válásról. The Walking Dead képregény sorozatok a 2003-as év indulásával Robert Kirkman és Tony Moore fejéből pattantak ki, amik olyan népszerűvé váltak, hogy filmsorozatok és videójátékok valósultak meg belőlük. Kitört a zombi apokalipszis, ahol a főszereplőinknek nem csak túl kell élniük a fertőzött világot, hanem háborúzniuk is kell olyan emberekkel, akik égnek a hatalmi vágytól. A Remains című képregény Steve Nice és Kieron Dwyer ötlet alapján 5 kiadással rendelkezik, amely egy posztapokaliptikus világban játszódik húsevő zombikkal, és 2004-ben publikálták. Televíziós film is készült belőle a Chiller nevezetű hálózaton. George A. Romero rendező hozta létre a zombik új változatát 1968-ban, az Élő halottak éjszakája című filmjében, ahol az élő halottak megtámadják az embereket és rakmároznak belőlük. Érdekességként a zombi szó egyszer sem hangzik el a műben. Később került a köztudatba a folytatásának forgatókönyve és a rajongók által. A 2000-es évektől kezdve már globális szinten terjedt a zombi fertőzés, amely új hullámot hozott a mozik világába, mégpedig a zombi apokalipszist. Mára rengeteg fajtája alakult ki a filmek terén, amelyeket részletesen a Zombi filmek evolúciója című videómban mutatjuk be. A videójátékok számos természetbeni, illetve filmes ötleteken alapszanak, amik újítani tudták a zombik világát. Ilyen például a The Last of Us című videójáték, ami a természetből merített ihletet, és ötvözte a filmekre jellemző apokaliptikus világgal. Röviden arról szól, hogy egy bizonyos gomba már olyan szinten mutálódott, hogy embereket is képes megfertőzni, és ezáltal átvenni az irányítást a gazdateste felett. That's what years of infection will do to you. Sort of. Vannak olyan videójátékok is, amelyek a képregény, illetve filmsorozat hatására születtek meg. Például The Walking Dead, The Telltale Definitive Series, amelyben különböző szereplőkön keresztül élhetjük át az ő történetüket, és néhány jelenetben találkozunk ismert karakterekkel is. Nos, ennyi lett volna a történetünk a zombik kialakulásáról. Köszönjük a figyelmet! Sziasztok!
Ha